sündisznó. Hol volt, hol nem volt? Volt egyszer egy boltos, egy király, meg egy szegény ember. Ez a boltos eljárogatott az erdőbe vadászni. De egyszer úgy eltévedt, hogy 3 nap bolyongott, s nem tudott kitalálni. Istenem, ha valaki engem innét kivezetne, 3 lányom közül a legszebbet neki adnám, s 3 zsák pénzt is adnék melléje. Kivezetlek én, csak gyere utánam. Lenéz a boltos a földre, hát ott hempereg egy kis sündisznó. Hát mit volt mit tenni? Megígérte a sündisznónak, hogy neki adja a legszebb leányát, és ad még hozzá 3 zsák pénzt is, csak vezesse ki ebből az erdőből. Azzal a sündisznó elindult előre, a boltos utána, és egy fél óra sem telt belé, kivezette az erdőből. Másnap a király ment abba az erdőbe vadászni. Az is épp eltévedt, ugyanúgy, mint a boltos. Istenem, Istenem, szólt a király, csak valami lelkes vagy lelketlen állat kivezetne az erdőből. 3 lányom közül a legszebbet neki adnám, de még 3 szekér pénzt is adnék. Gyere utána, majd én kivezetlek, hallotta a király a hangot. Nézze a király, vajon honnan jön a hang? Ki beszél? Na, hát meglátja, hogy egy kicsi sündisznó van a lába alatt. Nem bánta ő, akármi, akárki, indult a sündisznó után. S hamarosan kijutott az erdőből. Éppen ez időtájt a szegény ember is eltévedt az erdőben. Istenem, Istenem, nekem nincs semmi ezen a világon, de ha egy ondok féreg vezetne is ki az erdőből, na, azt is gyermekemnek fogadnám. No, hát akkor gyere utánam, hallotta ő is. Na bezzeg, hogy a kis sündisznó volt az, aki szólt a szegény emberhez. Egy szempillantás alatt kivezette az erdőből. Telik, múlik az idő, a boltos, a király, a szegény ember, a kicsi sündisznót már kezdték is felejteni. De egy este, amikor a szegény ember már lefeküdt, bekopogott az ablakon. Apám, uram, nyissa ki az ajtót. Ejnye, ámélkodik a szegény ember, hát ugyan ki lehet az, hiszen neki sosem volt gyermeke. Adjon Isten jó estét, apám, uram, hazajöttem. Fogadj Isten, édesfiam, hát megjöttél. Megbíz én, apám, uram. De az anyám asszonyt költse föl, hogy vessen nekem ágyat. Apám, uram, van-e kigyelmednek 2 csizmadia tallérja? Kérdi a sündisznó. Van, fiam, az van. No, ha van, apám, uram, menjen ki be a városba, ott a piacon egy vénasszony egy fekete kakast árulna, azt vegye meg. Onnét menjen a szíjgyártóhoz, annál van egy roncsos nyeregszerszám, vegye meg azt is. Elmegy a szegény ember, megveszi a fekete kakast, meg a roncsos nyeregszerszámot. Hazaviszi, s hát a sündisznó fölnyergezi, kantározza a fekete kakast, hopp, rápattan, s úgy elnyargal, mint a sebes szél. Meg nem állott, amíg a boltos házához nem ért. Hé, boltos uram, nyissa ki az ajtót! A boltos majd hanyatt esett, mikor meglátta a sündisznót, be kellett, hogy vezesse a házba. Előhívta a 3 lányát, elmondta nekik, hogy ami igaz, az igaz, ő bizony ennek az undok féregnek ígérte a legszebbik lányát. Hely, lett nagy sírás-rívás, de a sündisznó bizony nem bánta. Kiválasztotta a legszebbet, és mondta lelkes szóval. Te az enyém, én a tied, ásókap a nagy harang válasszon el minket. No, bezzeg a lány nem mondott azt, ő csak sírt, még a földhöz is verte magát. Verhette,
mégiscsak el kellett, hogy induljon a sündisznóval. A boltos befogott egy üveges hintóba. Egy másik szekére föltette a 3 zsák pénzt, ahogy ígérte, és azzal elindult a hintó. Lovagolt mellette nagy büszkén a sündisznó a fekete kakason. Hát te, meg miért sírsz? Sírok én halálomig, mondta a lány a sündisznónak. Na bizony, nem is lész az én feleségem. Eredj vissza az apádhoz, mondta a sündisznó. Hanem a 3 zsák pénzt nem küldte vissza. Azt elvitte a szegény embernek. Telik múlik az idő, mit gondol, mit nem a sündisznó, fölpattan a kakasra, és elvágtat a királyhoz. Mondja, hogy miért jött. Emlékszik-e a király, hogy mit ígért? Bár csak ne emlékezném, de hát amit mondtam. Szavamat meg nem másolom. Behívatja 3 leányát, és elmondja neki nagy szomorúan, hogy így meg úgy járt, hát most már itt ez az undok féreg, oda kell, hogy adja közülük azt, amelyik neki megtetszik. De bizony, mondja a legidősebb, én megtetszhetem, nem leszek az ő felesége. De bizony, én sem, inkább meghalok, mondja a másik. Bízén, mondja a legkisebb királykisasszony, örömmel leszek az ő felesége, mert az édesapámmal olyan nagyon jót cselekedett. Hely, Istenem, örült is, búsult is a király. Örült, hogy ilyen jószívű a leánya, s búsult, hogy ezt a jószívű gyermekét el kell, hogy veszítse. Megrakadt 3 szekeret ezüsttel, arannyal, gyémánttal, aztán befogat a hintóba. Aztán beleültetik a királykisasszony, de a sündisznó ebbe sem ül bele. Lovagolt a hintó mellett a fekete kakasán. Egyszer, mikor már jó messzire voltak, benéz a hintóba, s hát a királykisasszony nem sír, sőt, egyre jobb kedve van. De még mondta is a sündisznónak. Ugyan, minek lovagolsz ezen a kakason? Ülj ide be mellém a hintóba. Hát, nem félsz tőlem? Nem félek bizén. Nem bántasz te engem? Nem is undorodol tőlem? Nem én. Halljatok csodát, ebben a pillanatban megrázkódik a sündisznós, olyan gyönyörűségesen szép dali királyfi lett belőle, hogy a napra lehetett nézni, de rá nem. Akkor megrázkódott a fekete kakas is, s lett belőle aranyszőrű, táltos paripa. És azon a helyen kerekedik egyszeriben egy ragyogó gyémánt palota. Gyémánt volt a fala, gyémánt az ablaka is. Küldöttek a királyért, küldöttek a szegény emberért. Küldöttek ide, küldöttek oda, jöttek mindenfelől a vendégek. S csaptak olyan lakodalmat, hogy híre ment 7 országon. Itt a vége, fuss el véle, és talán még mindig mulatnak. Légy te is a vendégünk.